Sziasztok! Én Cuki vagyok, és egy újabb vloggal készülök nektek. Most egy jó kis sétának lehettek részesei. Indulás! Irány Brazília! Szagot fogtam! Hé, vigyázz a kamerát! Én egy szégyelős kis kutya vagyok. Milyen jó ez a szellő! Futás! Egy kis pihenés az árnyékba. Jé, zebrák! Cukikám, ezek nem zebrák. Gazdi, én most éppen videót forgatok, te csak ne avatkozz bele. Jé, Gazdi, szeder! Azt mondták a járókelők. Most vagyok. Találkoztunk a szomszéd fiúkutyájával. Adott nekem egy virágcsokrot. Na ennyi is lett volna ez a videó. Én Cuki voltam, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel és lájkoljátok.